Kolozsvári Rádió. Mákófalván a bútorfestők falujában a 98,8-on. Kolozsvári Rádió. A sétatéren a 98,8-on. Kolozsvári Rádió. A 100 fenesi forgalmi dugóban a 98,8-on. Kolozsvári Rádió. Mérán a Bivaj Múzeumnál a 98,8-on. Hallgassa újra kedvenc műsorait az interneten. www.kolozsváriradio.ru. Kövesse a Kolozsvári Rádiót Facebookon és Instagramon is. Cikkek, hírek, képek, élő videós közvetítések, nyereményjátékok szinte 24 órában.